Aktív TBC-fertőzött fejlesztő pedagógus dolgozott egy harmadik kerületi bölcsödében. Az ügy miatt 36 gyereket kellett azonnal kivizsgálni. Az esetről beszámoló Index szerint 37 olyan felnőttől is vettek vért, akik a gyanú szerint érintettek lehetnek. Az óbudai önkormányzat úgy tudja, egyik gyermek sem fertőződött meg, de az állami fenntartó vizsgálja a felelősséget. Többek között itt a harmadik kerület legnagyobb lakótelepének egyik bölcsödéjében is megfordulhatott az a fejlesztő pedagógus, akinél az Index cikke szerint áprilisban TBC-fertőzést mutattak ki. Az érintett dolgozó korai fejlesztést végzett a gyermekintézményben, ám saját gyereke beszoktatása miatt más bölcsödében is megfordult. Az önkormányzat a lapnak adott válaszában azt írja, amikor tudomást szereztek a fertőzöttségről, azonnal a bölcsöde orvosokhoz és a Szent Margit rendelőintézet tüdőgondozójához fordultak. 36 gyereket rögtön kivizsgáltak, 37 felnőttől pedig, akik a gyanú szerint szintén érintettek lehettek, vért vettek. Az önkormányzat szerint egyikük sem fertőződött meg. A TBC-nek valami módon mindenképpen van tünete. A házi gyermekorvosok egyesületének elnöke szerint a gyermekekkel foglalkozó szakemberek körében rendelet szabályozza a kötelező orvosi vizsgálatokat, így a tüdőszűrés gyakoriságát is. Ám elképzelhető, hogy olyan friss fertőzésről van szó, amelyet egy előző vizsgálat még nem mutatott ki. Az erős köhögéssel jelző tuberkulózis ugyanis folyamatosan jelenlévő betegség, amelyet könnyen el is lehet kapni, akkor is, ha valaki csecsemőkorban megkapta a TBC elleni kötelező védőoltást. Igazából mindenkit beoltunk, de arra nincsen valós vizsgálati mód lehetőség, vagy legalábbis hétköznapi szinten nincsen ilyen vizsgálat, hogy azt megmondjuk, hogy minden egyes egyénben egyformán jól kialakult-e ez a védettség. Az oltás a szakember szerint ugyanis a betegség kialakulása ellen véd, ám a szervezetbe kerülő baktériumokkal szemben nem hatékony. Ilyenkor azért is adnak gyógyszert, egyrészt, hogy még biztosabb legyen, hogy ne menjen, ne kapják jobban el, másrészt, hogy ők maguk tünetmentes hordozóként ne tudják tovább vinni, tehát, hogy ne tudjon egy járvány kialakulni esetleg egy ilyen fertőzés kapcsán. Az óbudai önkormányzat úgy tudja, vizsgálat folyik az ügyben, ám a kerületvezetés érthetetlennek találja, hogy az érintett fejlesztő pedagógus hogyan dolgozhatott gyerekek között érvényes egészségügyi könyv és a kötelező orvosi vizsgálatok elvégzése nélkül.